Sziasztok srácok, ez egy rövid kis montázs per highlight videó lesz az első streamemhez, és nem is húzom tovább a szót. Élvezzétek! Nyomj levél! One enemy remaining. Spike down mid. You're nothing. 30 seconds left. One enemy remaining. Disappoint me. Jó! Very worth the effort. Vandala vagy? Nem, fantommal. Last round in the half. Ha. Vlad, nem bírok felugrani. Ennyire bot, hogy lehetek. Ja. Aha, haltam. Hajtál, ott van még egy, gyere rá. Jövök. Azt a rohadt mi? Ember! Basszus, hátba lőttek. Aha, rárántottam. Ott vigyázz, There. Perfect. Halt. Reloading. Bomb buddy out. Shiftelj már. Nézd a hátrat. Enemy spotted A. Anyád! Néztem a hátam, nehogy azt. My own. Spike down A. Fú, állj már le, de légy vissolj már. Jó, oké. Oh. One enemy remaining. Tudott lőni. Végre. Think that's it. Grenade. Ezt azt várom majd 2 perc múlva. Last round before the switch. Ja, vagy ezt kipróbálom, ugye. Hülye fantom. Figyelj. Holy fuck! I'm coming! Wow, Grenade. Egy halt. Hát, nálam is. Basszus, én meg kapom a flash izé. Mert idióta a teammate-ünk. Már vagy 3-szor engem flash-elt. Volt ez több mint 3. Reloading. Reload. Idióta? Cutting through. Joke's over! Over there. I don't care how bright you are. You'll never be a radiant. A Raze-nek nem tudom, hogy van 3 vagy 9 killje, de olyan szarul játszik. Blood, az is rám robbantott 3 satchelt. Enyém mit? De beszartam. De ennek van skinjük, Ádám, van skinje! Anyád! Vedd fel! A skin az plusz játéktudás, nem tudtad? Persze. Mondjuk annyi... Egy killem volt ebbe a menetbe, az előbb Hát, volt 3. Ja, vagy hát mi? mondjuk nem ártott volna killeket szerezni. Hát nem. De ez csak egy tipp. Ádám, ez csak egy tipp, nyugi. Match found. Jaj, ne. Úristen, fracture. Un video más, mi gente, me encanta esta vaina. They have no Há, beinstalokkoltam Reinát. Hülye gyerek!
tolva. Jó. Nyomori. Ah. Hallod? Nem! Vlad megöltem Spike down, B. Itt van nálam a Spike. Itt az egész csapatjuk. One enemy Milyen remaining. állatok vannak? My ult Let ready. me, let me. Oh! Bot! Bot! What can I say? When I want something, I take it. Ádám, leészeltem. That was worrisome, Reina. Megölt az összeset. Látom. Hallod rád? Ezt bele fogom Inkább. tenni, ezt bele fogom tenni a montásba. Jó, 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 legyen Bele montás, fogom vagy. tenni a montásba. Ez bele lesz a montásba. Kell valami jó videóeditor. De majd szóljál amúgy, ha kész van, vagy valami. Ja, majd le, és kivágom vele ilyen részeket, akkor meg felrakom TikTokra. Ja, tényleg. Ezek rohadt könnyűek lesznek. Done. Ez nem egészen volt handtap. Most direkt zavarnálak. Plantelnie kell. 10 seconds left. Állj le, állj le! Állj már le! Easy. Clutch. If I have Switching sides. Blood izé után akart még You see? megölni. their flaws, Hülye gyerek. ordinary. Blood kifutott a bombarobbanás után. Mewing. Vlad kifutott a bombarobbanás után, még nem is volt bomba, de na, érted, kifutott idő után, hogy majd lelő. Azt nem jött össze. Hát nagyon ne. Na jövök veled. Vlad, 11 killen van a második embernek a csapatunkban, van 2. Reloading. Gyere velem flank. Jó, Álljál már. akkor ne gyere flank. Olyat flankel lehet. Nem, de most már ne gyere utánunk. Maradja ott le. Jó, Reloading. Where are you? full side. You're nothing. My ult ready. Várjál, várjál. Ezt leísztelem. 30 seconds left. Most One nevezd meg, enemy nevezd meg, remaining. nevezd meg. Megölöm, akkor ész. Gotta go. Itt néz, itt There. fönt. Red planet. És de ne öld meg, ha ott van. Le akarom észre. Ő fog engem megölni, mert 23 HP-m van. Nekem 36, hülye, nekem is kevés van. Meg kellett volna szídnem a gömböcskét. Hol a gyerek? Nem tudom, mindjárt itt valahol jön. There. Hát fog halni. Bow before me. Reloading. Az egy vandál. Lehoztuk, hallod? What must Hát, be done? Blood, 5-ből 5 embert én öltem meg. Hát, de na. Jó, de jó, volt, jó. segítettél, azért tényleg.
Mert kellett a flank. Itt halt, igen. Nyomorék operátorral állt fönn a toronyban. Holy fuck! Ott van a izé mögött. De hol? Remaining. Hát már sehol. Cutting their vision. Holy fuck! Hova ment ez a nyomorék? Tudom. Un video más, mi gente. Can you blow my whistle, baby? Whistle. Szép. MVP. Nagyon van. MVP. Jaj. Egyébként, ha nagyon szeretnétek, akkor akár PayPal-ra is utalhattok, tudod? Tényleg. Küldelitek a izé, ott van a bióm. Ott van a... Ja, biójában. Ott van a biómban a izé. De írjatok rá, ha nekem is. De már nem PayPal van, hanem a izé tip per donate és rányom, és akkor a Streamlabs. Ja. Streamlabs-es tip site-ra dob be. Közben én meg itt TikTok azok, amik tölt a game. Tényleg? Ah. Nem is hallok sem. Hát mert le van némítva a TikTok. Nem, hajom! Te mentél át? Aha. Jó van. Te kutya. De ne menj be, ne menj be. Many enemies, A. Nem megyek. Itt van. Last player standing. Haltam. Köszi. Nem bírtam healelni, basszus, meg elcsesztem előző healt is, mert visszamentem. Amúgy ezt lehet tudtam volna klasszolni, csak... De ez a nyomorék izé is offkula Steam-ről. My old friend. Ez amúgy majd... Előtte már, de előttünk De én hogy haltam meg? úgy, hogy kilőtték a fejedet, úgy haltál meg. De ember mögötted voltam. Aha, jó van, megölöttem. One enemy remaining. Amen. Ott van. Mit csinál? Azt hogy lehetnek ekkora robot emberek ebbe a játékba? Azt a rohadt. Mit csinál? És ilyenek a ranked csapattársaim és akkor mikor azt hárman vagyunk, vótolj F5-öt, F5. Surrender. Defenders win. Na hát, itt jött el az a pillanat, hogy nagyon durván kiégtünk, mert 2 teammétünk kiafkolt, és hát a harmadikról ne is beszéljünk, azért játszani nem tudott. Szóval hát, ja, feladtuk, sok szenvedés után. És hát még Ádámnak mindig nem lett meg a level 20, hogy tudjunk rankedezni. De fú, hát majd az rankedezés is egy másik téma. De hát szerintem itt be is fejezzük ezt a montást. Még fogok csinálni 2 montást ebből a videóból. Talán, vagy lehet egyet. Lesz egy cségós része, mert a stream végén mentünk cségózni Krypton haverommal, és meg hát meg volt a ranked, meg volt még egy Swift Play game, amit nem láttatok most itt a highlightba, de remélem élveztétek. És hát gyertek el majd Twitch-en streamre, twitch.tv/mlm+, és hát várok mindenkit szeretettel. Hát köszönöm, hogy itt voltatok. Sziasztok!